Az első fordulóban a piros csapatból a főbb játékosok, így Oroszország, illetve a kormánypárt felrobbantotta 100 halombattát. Mármint az Csak ottani egy erők. kis részét. Csak egy kis részét. Bocsánat, személyi sérülés szerepemből. Csak egy kis részét, ugyan, de ez óriási káoszt gerjesztett, illetve egy óriási hullámot, és hát ugye ez elképzelhetetlen volt, tehát erre szerintem a játék előtt a játékosok nagy része gondolni sem mert volna. És aztán mit hozott a realitás? Tehát voltak erre Hát nem kísérletek, nem igen, hanem Szerbia, de hogy igen, tehát hogy volt kísérlet, így Hát van, illetve pontosan. ki lett vezényelve a katonai Így van. százszalavatták, az Így még, hogyha robbantás nem Így is van, történt. pontosan. és Szerbiában pontosan. is mondjuk. Így. Tehát a realitás utolérte, igen, a játékot. Igen. Vagy legalábbis megközelítette. Közelítette, Igen. nagyon. Igen.